És sziasztok srácok, itt meg egy újabb videóban, és ebben a mai videóban el fogjuk kezdeni a Brawl Stars-t. Igen, akkor álljunk is neki. Na, azok elme. Akkor az itt nagyon megy. Még valamit összeszedjük. Jó, köszi, good job. Jaj már. Ennyi vagy. Ennyi vagy. Ennyi vagy. Ennyi vagy. Ja, ja. Mit kő? Jaj, ez nagyon easy. Legkönnyebb. És megint mi lesz? De kell annyi. Végre. Na, végre neki sem. Legyen. Az mindenki tudja. Jó, itt FC. Ennél vagyok. 60 plusz. Itt 30 között. Egye? Nem. Bár itt van valós. 11. Jó. Senkit nem érde. Nem akartam! Bot. Csak két karakter. Jó, mi az ott az a fotó? Akkor azért csaj, de jól nyomom. Shelly. Jó, nádom, annyi. Erre bot 7. Jó, az easy. Jó, ez könnyű. Jó. Gyere Gábor, gyere Gábor. Dön. Menekülje. Jó, ez közel van. Mozog. Na. Egy házban valahol. Backrooms. Annyi. Easy. Jó, ennyire akarod, hogy menjek, akkor megyek. Akkor azért megy a meccs. Nem. Onnan hatod. Gyere ide! Azért. Zapt az anyám. Jó. Szed ki. Amasz. Szép. 2-3-ból jó, az nagyon jó. Bling. Gyere ide. Egy boss legyőzött. No. Például volt ez jó. Egy boka? Nem. Hát ez bukta. Ez az mit kapta? De jó, vamos. Felfejleszt. Eddig se le. Hát már a kis coin nem lényeg, akkor a kis coinnacska, majnacska. Új jemen. Ennél egy dó jelenleg. De addig sincs jobb dolog. Egy bó. Ezek is itt meg ezek
Ezek is itt még botok. Jó. Lőtt. Azért már szerintem nem botok. Ajajaj. Ajajaj. Ami van, az van. Sziasztok, én húztam innét. Papa. Sőt, itt majd küldöm postán. Eva. Gyere ide. Ajaj. Sziasztok, én mentem haza. Hol lenyugodtam. De nagyon jól lenyugodtam. Védjek már újra. Nem. Elképzelheted. Már bocsánat. Éppen. Vamos. Vamos. Ez a kit kap. Ilyen itt a... Ja. Kassi. Amíg nyomol az... Let's go. Vamos. Re. Let's go. Nem lehet másra. Oly. Jaj. Jó, ezt inkább... Nyitja. Ez jó skin. Én akkor... Hagyj békén vele. Haj, már ez a sok ingyen. A jackpot. Hol volt az a ingyen dolog? Eltűnt a jackpotom. Ez az kapok ingyen cointot. Ó, csaljál még. Szét kell darálni. Na. Mi a nap? Jó. Jackpotot kifogtuk. Örüljünk neki. Na légy valami jó. És a legrosszabb. Közben meg semmi. Akkor kitűnünk először megszerezni skint. Jó, itt senki már. Jó, de rosszi. Mi? Az jó. Ilyen sok jó ingyen dolgot kapok. Közben menjünk egyet nyityába. Azért mi volt a sabba? Ennyit kész. Gyere ide. Akkor ne. PSG-s gyerek. Kicsit kilépek. Na, jó. Most minden jó. Mi? Jó, ott van, csak én nem vettem észre, menj már oda. Ez milyen skin ez? Cristiano Ronaldo. Ki szereti Ronaldót? Ezt megkérdezhetném? Mert én utálom azt a gyereket, nekem meg annyi mindjárt. Elmész innét a közelemből. Eljöttek. Elmentek. Gyere, Maci. Gyere, Gábor, gyere Gábor.
Akkor nyitja. Nyitjá! Ajaj. Maci. Akkor na 13 Power Cube. Na gyere. Lóval, Maci. Na hova menekülsz? Na szarabba vagy szarítva. Fú, de mákos a gyerek. Na szia! Ott a jackpot win. Oké. És csak 9 kupa. Nekott egy új eventet. Egy rollból, ez nem szeretem nagyon. Akkor menjünk. Jaj, majdnem elvesztettem a telefon. Na akkor én idegbe kaptam volna. Kette a bal? Vagy azért ennyire amatőr senki nem. Messi, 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 Messi. Messi, Ankara Messi. Messi, Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Gol, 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 gol. Mi van? Gyere! Gyorsan meg volt. Nyolcért kapok, nem jut alapja. Menjünk még egyet. Na, megszállni rossz, hogy egy e-mail-szig be tudtam nyomni. Megint ez akkor ezek botok menjen. Messi, Messi, Ankara Messi, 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 Ankara, Randú. Nem passzol, bolond vagy. Lefutom. Sziasztok! Ankara Messi. Gól! Hú, de itt nagy Messi volt. Maci! Köszi. Olyan ne így Messi-zem. Messi, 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 Messi. Messi. Ankara Messi, Messi. Messi, Ankara Messi. Gól! Ez nagyon jó. De jó. Winstreak 2. Jó, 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 jó. Primo! Most egy rejt kapok. Kaszi szép. Kasz. Mennyit kérsz? Igen, váltok rá. Rodex, mennyit kérsz? Ó, nem kell 400 trófea, nyugodjál le. És ha tetszett ez a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel. Na, sziasztok!